Fiúk és lányok, én Viktor vagyok, és egy kérdez-felelek videóval jövök nektek. Az egyik ismerősöm kérte, hogy csináljak egy ilyen videót. Akkor csinálok egy ilyen videót. Oké, az első kérdés, hanyas vagy valamelyik tantárgyról? Hát tesiből vagyok olyan 5-ös, 4-es, nem tudom már. A második kérdés, hova szeretnék utazni? Mindenhova, ahová csak tudnék. Harmadik kérdés, mi akarsz lenni, ha nagy leszel? YouTube-os. Negyedik kérdés, milyen zenéket szoktál hallgatni? Mindent nem tudom sorolni most. Mondhatom, hogy Michael Jackson. Mi az? Valamilyen ilyeneket szoktam hallgatni. Az ötödik kérdés, szoktál könyvet olvasni? Nem szoktam. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, írjatok kommentbe, hogy milyen videó legyen. Csak ennyit akartam volna elmondani. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Én Viktor voltam. Sziasztok!